Ez a Park Natural de la Marjal de Pego Oliva természeti terület, ide rendszeresen járok futni. Augusztus végén érkeztünk Spanyolországba, miután körülbelül 2 hétig vergődtem, mert nem találtam ideális futóterepet. Olivában, ahol lakunk, van ugyan 2 jó hely is, ahová lehet kutyával menni, de ezek meredek hegyek, legalábbis otthon már hegynek hívnánk őket, és nagyon köves a talaj, aminél már nem annyira merek futni, mert félek a sérüléstől. A lényeg, hogy futásra alacsony kockázatú helyet kerestem, ami nem beton. Van egy futótársam, egy klasszikusan köcsög német vizsla, Márta, akit muszáj levennem a pórázról, ha nem akarom, hogy megőrüljön, illetve ha én nem akarok megőrülni tőle. Szóval ez a Pego Oliva Marjal, azaz a Pego olivai mocsárvidék, ami, mint ezt a neve is jól mutatja, Oliva és Pego települések között 1255 hektáron terül el. A mocsarat 2 fő folyó táplálja, a Bujent és a Racons, de ezeken kívül még egy csomó kisebb mellékág és forrás is található itt, ezeket a környéken Ujjásznak hívják. A mocsár 1994 óta természetvédelmi terület. Szerepel a Ramsári Egyezményben Natura 2000-es és madárvédelmi terület is. Ami számomra érdekes, hogy természetvédelmi jelentősége ellenére autóval simán be lehet hajtani a mocsarat behálózó murvás utakra, és akadnak is bőven, akik behajtanak, bár rossz tapasztalatom nem volt. Aki itt autózik, az 10-zel megy el a kirándulók mellett. Ezekből, mármint a kirándulókból rengeteg van. Elképesztően sok a kutyás, de van bőven kutyátlan sétáló is. Az út nagyrészt a folyó mellett kanyarog, a mocsár közepén van egy sűrű, nádasos terület, ide idén halássasokat telepítettek valamilyen madárvédelmi program keretében. A mocsárban minden alkalommal rengeteg rákhullát látok, köztük sok olyat, aminek ehető részeit már elfogyasztották valakik. Biztos nem vagyok benne, de szerintem ez a vörös mocsárrák, ami eredetileg Amerikában honos, azaz ha tényleg ez a faj, akkor az itt is invazívnak számít. Minden esetre tök cuki, ahogy hadonász. A mocsár egyik vége a La Fontsalada, amit egyszer lehet, hogy külön is megmutatok, mert nagyon vicces hely. A forrásból medencét alakítottak ki, ahol egy csomó ember úszkálgat, van mellette egy étterem is. A víz kristálytiszta, és van benne egy csomó nagy hal, és néhány kacsa is úszkál a fürdőzőkkel. A font forrást jelent, a szaláda jelentése nem a logikusnak tűnő saláta, hanem a sós. Azaz sós forrás, ami tényleg sós. Eljöttünk, kipróbáltuk. Aranyos, de nekünk a tenger még jobban tetszik.